Ha szerinted sem mindegy, mi kerül a pocakunkba, hallgass meg dr. Pilis Tünde előadását. Nagyjából ugye az első teendőnk, amikor malacunk beszerzésén gondolkodunk, az lenne, hogy körbejárjuk, mit is kéne adjunk neki enni, aminek optimális esetben az ember már valóban még a malac beszerzése előtt neki fog, jobb-rosszabb forrásokból, internet, ismerősök, nagyinak volt 20 évvel ezelőtt, jó lesz az, amit akkor kapott a malac. Kevésbé szerencsés esetben a malac hamarabb kerül haza, mint hogy végig gondolnánk, hogy mi legyen, mert megláttuk az állatkereskedésben, megszerettük és utcú neki vigyük haza. És hát amikor meglátjuk a boltban, hogy mi mindent lehetne venni a malacnak, azért okkal merül fel a kérdés, hogy vajon tulajdonképpen ebből az arzenálból mit is kellene válasszunk. Ugye mindenkiben megvan az ősi igény mire? Hát arra, hogy minél változatosabban etessük malacunkat, hiszen nekünk is ez a jó. Ilyenkor lépnek a képbe ezek a csodálatos felsorolt tápok, amik igazából mindenre alkalmasak, csak egy tengeri malac becsületes takarmányozására nem. Nyilván ahhoz, hogy értsük, hogy miért szeretném én ezeket inkább a kukában látni, mint a tengeri malac előtt, amikor megérkezik a gazdi a rendelőben, az az, hogy ebben minden van. A kukoricától, a szotyin keresztül, a színes ízéken át, amiről azt se tudhatjuk, hogy mi van benne. És nagyon az a baj, hogy a gazdik tudatában nem megy az át, hogy nekünk az elsődleges fontosságú dolog az lenne, hogy rostot etessünk a malacccal. Ugyan később gondoltam beszélni róla, de azt hiszem mégis inkább ide vág az, hogy megbeszéljük egy picit az emésztés élettant, amiről a kolléga inkább nem akart beszélni. Ugye a tengeri malac legfontosabb része emésztés szempontból az óriási nagyra nőtt vakbél és vastagbél, ami csordultig van töltve rostbontó baktériumokkal. Nekünk azt kell elképzelni gyakorlatilag, hogy a malacka száján keresztül ezt a bélflórát kell megetetnünk és életben tartanunk ahhoz, hogy a malac emésztése jól működjék. Tehát a leges legfontosabb feladatunk iszonyatos mennyiségű rost bevitele. Most ezekben a tápokban általában ebben igen csekély mennyiségben található rost, cserébe nagy mennyiségű szénhidrátot, akár adott esetben fehérjét tudnak ezek tartalmazni, amivel azt fogjuk elérni, hogy a bélflóra elkezd eléhezni, kipusztul egy része a rostbontó baktériumainknak, helyébe pedig szénhidrátbontók, adott esetben akár fehérjerothasztók telepszenek, aminél, ha van egy kis szerencsénk, azért ideig, óráig tudunk mi tünetmentesek lenni. Megkaptam már én gazditól, hogy hát már évek óta van malaca, ezt eszi, eddig semmi baja nem volt. Igen ám, amíg egy bizonyos szintet fönn tudunk tartani ebben a bélflórában, ami akár szerencsétlen esetben éppen akkor fog borulni, amikor a malac begyűjt valami más betegséget, elkezd koplalni, és már ott a maradék rostbontó baktériumunknak is annyi. Úgyhogy ezeket a tápokat nagyon-nagyon mellőzzük több szempontból is, még a többire is mindjárt kitérünk. Amit választani kéne, bármi unalmasnak látszik is majd, az bizony-bizony a pelletált tápok lennének, ott is nagyon-nagyon súlyosan azzal a kitétellel, hogy minimum 20% rosttartalma legyen a tápunknak. Ne legyünk restek, igenis fordítsuk meg annak a tápzacskójának a hátulján meglévő felsorolást megnézve, hogy mit tud az a táp tulajdonképpen, mennyi rosttal bír, hiába, hogy szimpatikus, jól néz ki, és mondjuk az állatkereskedésben borzasztóan ajánlják. Természetesen azért ezeknél is nagyon-nagyon fontos azt megnézzük, hogy ezek molytól, penésztől, bármitől mentesek-e. Ezt nyilván nem fogjuk látni az acskóban, ezt otthon igenis föl kell csapni, meg kell nézni, bele kell szagolni, jó illata van-e, kellemes illata van-e. Sajnos nekem is sikerült már pehjesen úgy járni alapvetően minőségi és általunk lelkesen ajánlott táppal, hogy beszabadultam a nagykereskedésbe nem sokkal végzés után az egyetemen, boldogan konstatáltam, hogy de jó, itt azért nagyobb mennyiségben is meg lehet ezt venni, nem kell folyton jönni, tökéletes lesz az otthoni állatoknak, és bizony idővel arra kellett rájöjjek, hogy így megszaporodtak a molyok a lakásban, és bizony a tápban is észre kellett vegyem, hogy pici kukackák másznak benne. Következő alkalommal, látván a cég lelkesedését, velem egy időben érkezett a rágcsáló és élősködő írtó, és nem is volt utána soha többet probléma velük, tehát sajnos jobb márkákban is egyszer-egyszer ilyen a nem megfelelő tárolás miatt nem nálunk otthon, hanem még a raktárban ezek előfordulhatnak, úgyhogy minden kibontott zacskót igenis ellenőrizzünk, mielőtt elkezdjük etetni, hogy az valóban alkalmas-e arra, hogy a malackánk elé tegyük. De miért is szeretném én megfosztani őket attól a hatalmas élménytől, hogy ebben a mindenféle színes, szotyis, kukorica, pelyhes csodában válogathassanak? Egyrészt éppen a válogatás a legnagyobb probléma. Nagyon sok malacka idővel rájön, hogy igazából ebből ki lehet szedegetni csak úgy a finomabb részeket is, és már is ugrott a teljes értékűsége a tápnak, bármi legyen is a hátuljára írva. A másik pedig éppen az imént megbeszélt rostemésztés a vastagbélben. Ne tegyük ki a malacunkat annak, hogy egy betegség mellé még egyet nyerhessünk azonnal. Onnantól kezdve már nekünk állatos
állatorvosoknak is sokkal nehezebb dolgunk van, hogy mondjuk nem elég, hogy szegény malac szörcsög, folyik az orra, és emiatt levegőt nyel és gázosodik, de még mellé van egy amúgy is instabil bélflóránk, ami azonnal borul is, hiába, hogy eddig éveken keresztül teljesen jól működött. Úgyhogy így nagyon-nagyon kérem a gazdikat, legyenek velünk partnerek abban, hogy helyesen etessük a malackát, hiába a sok éves ellenkező tapasztalat. Na igen ám, de rengeteg azért ennek a kritériumnak megfelelő táp van most már szerencsére, azért van választási lehetőségünk, nagyjából egyforma zöld vagy éppen zöld és barna rudacskák, menne megfelelő 20% rosttartalommal, na és ugyan mégis melyik? Igazából ez már a malackára van bízva, amelyiket ízben szívesebben hajlandó megenni. Akár azt is lehet nyugodtan tenni válogatós malackánkkal, mivel igen limitált az egészséges nasik száma is, hogy egy picit lecsapva az esti vacsora adagból, néhány szemet egy másik fajta tápból, mint nasit juttatunk be neki, így megvan a szociális élmény, hogy mégis nasoltatjuk a malacot, ám mégis sikerült valami egészségeset válasszunk, és mindenki boldog, a malac emésztése is, a malac is, és mi is. Amiért mindegy, és amit ugye sose feledjünk, hogy nem a táp a fő takarmány. Mindenkinek nagyon-nagyon szeretném az eszébe vésni azt, hogy a malac élete nem arról szól, hogy a tányérba a fejével tápot eszünk. A napi eleségnek nagyon-nagyon-nagyon maximum a 15%-át kéne, hogy ezt kitegye, annál többet semmi esetre sem. Tehát az a verzió, hogy malacunk boldogan az egész nap elétett csurig tele tálban kotorászik, az egyáltalán nem jó ötlet. Ugye a fő elesség alapvetően a széna lenne malacok esetében, hiszen hát ők a természetben ugye legelő állatok voltak, tehát mit kell nekünk elképzelni és leutánozni, amit ott a természetben, a zöld mezőn kotorászva ő meg tud enni. Nyilván ennek a mindenféle ilyen szotyis, kukoricás, puffasztott akármistápok ismételten nem felelnek meg, mert nem terem meg a mezőn sem a puffasztott rizs, sem a kukoricapehely, sem az ilyen egyéb hasonló dolgok. Ne legyen előtte korlátlanul, tehát tényleg az a baj a malackákkal, úgy kell őket elképzelni, mint egy kisgyereket. Ha leteszem a gyerkőc elé a hamburgert, meg a spenótot, akkor értelemszerűen a spenóthoz addig nem fog nyúlni, amíg van hambi. Utána persze eszünk a spenótból is, hogyne, mert hát még éhesek vagyunk, de már is borulni fog az arány, amit mi szeretnénk elérni ezzel a maximum 15%-kal. És utána, ha már rászoktattuk a gyerkőcöt, hogy azért van ott egy csomó hambi, és csak úgy utána ráér szemezgetni a spenótból, borzasztó nehéz onnan már az átnevelés. És akkor nyilván jönnek szegény gazdik, hogy jaj, de hát nem eszi a szénát, hát nem szereti szegény. Persze, mert adtunk neki választási lehetőséget, és ő ezt megszokta. És utána hihetetlen síró tekintettel, hangos hisztivel tudják követelni a korábban megszokott dolgokat, hiszen hát kicsit elkényeztettük, lássuk be. Hát akkor mit is együnk főleg? A terv alapvetően a nagy mennyiségű, minél frissebb, ropogósabb zöld széna lenne. Hogyan válasszunk szénát? Rengeteg gazditól kapom meg a kérdést, de hát nem szereti, miért vegyek neki, hogy mégis elkezdje enni. Borzasztó nehéz erre jó tippet adni. Ami nagyon-nagyon fontos, hogy szénából is a réti szénát kéne válasszuk, ne a lucernát. A lucerna szénában sokkal nagyobb mennyiségben van fehérje, nem az az ideális már megint a malacka emésztésének. Lehet hangyányit adni, de főleg réti szénára kéne rászoktassuk otthon szeretett csemetéinket. Ugye szénában is fontos, mellékeltem a képet, a por- és penészmentes széna választása. Nyilván, aki zacskóban, állatkereskedésben veszi a szénát, kevésbé fut bele, de akik mondjuk esetleg lovardából hozzák, bálában veszik a szénát, ott már könnyebb abba belefutni, hogy főleg a belső részeken lehet penészesedés, amit nem vettünk észre előtte, és nyilván ezzel ismételten a malacnak nem teszünk jót egyáltalán, mert az emésztését teljesen hazacsapja. Tehát minél zöldebb, minél vaskosabb szálú széna vásárlása lenne a terv, amit hosszan kell őrölgessen a malacka. Van nekik ugye egy olyan, ahogy vesszük, jó vagy rossz tulajdonságuk, hogy összesfoguk egész életükben nő. A boltokban tele van rengeteg, minél színesebb, nevesebb, fogkoptató eszköz, amik erre tökéletesen alkalmatlanok. Sajnos azt tudomásul kell vegyük malacokban, egyetlen dologgal tudunk becsületesen fogadkoptatni, szénaetetéssel. Ha nem esznek megfelelően szénát, sajnos fogazati elváltozásokra lehet majd náluk idősebb korba, vagy akár már fiatalabban számítani, amikről meg azt kell tudomásul vegyük, hogy soha nem lesznek meggyógyíthatóak. Ott bizony rendszeres időközönként vendégeink lesznek a malackával a rendelőben. A másik, amit nagyon fontos tudni, fellelkesülve azon, hogy a pelletet eszi, akkor kapja a szénát is pelletbe, ne.
A fogkoptatást vesszük el tőlük legfőképpen ezzel, mert nem csak a bélflórát kell megetessük ezzel a rengeteg rosttal, hanem a fogak is úgy kopnak, hogy a szénát hosszas őrölgetéssel kopnak majd a fogak. A pelletet azt nagy csattintásokkal, pillanatok alatt csak lenyelik, elveszti a széna így a fogkoptató funkcióját, hogyha pelletként adjuk a malacok elé. Igen, tudom, sokkal jobban szereti a tápot, tudom, hogy sosem ette a szénát, én ezeket mind elismerem, de muszáj a fogkoptatás miatt, a rostbontó baktériumok miatt, és mert bizony, ott a hátsó fogak már hidat képeznek a nyelv fölött egy fogtúlnövéssel, nem tud enni, rosszul érzi magát, fekélyek lesznek a szájában, fájdalmai vannak, fogyogat, a gazdi aggódik, mert rendszeresen jönni kell, szerencsés esetben csak néhány havonta, pekhes esetben 2-3 hetente, a malac alszik, mi csiszolunk, a gazdi jön, vár, megy, megint fecskendővel kell etetni, megint fájdalomcsillapítózni kell. Lássuk be, ez nem az a fogazat, amivel az ajánlott és remélt 8-9 évet majd szépen végigéli a malackánk különösebb problémák nélkül, de az egyéb ilyen fogászati problémákat azért meghagynám majd más előadóknak. És ugye van egy maradék, nagyjából 5-10%-unk, amiben még etetni szeretnénk, hát ez lehet a nasi. A nasival viszont nagyon-nagyon óvatosnak kell legyünk, mert iszonyatosan sok olyan kapható, ami sajnos hiába, hogy rajta van egy mosolygó tengeri malac buksi, nem alkalmas arra, hogy tengeri malacot nassoltassunk vele. Nyilván, ha már a nasi is ugye tudni kell, ahhoz, hogy ebben az icipici százalékban tudjunk vele maradni, ez néhány falatka naponta. Nem 5, nem 20 szem, nem 30, mert akkor már mindjárt ott tartunk, hogy még a táp se fogy, nem hogy a széna. Tehát ezekkel pici adagokban, pici mennyiségekkel kell, hogy legyünk. A legjobb választás abból a szempontból mondjuk ilyen bármilyen gyógynövény vagy gyógynövénykeverékek, amiket azért szintén árulnak nekik, és tudnak finomillatúak, hasznosak lenni, mert hogy abban is azért valami minimális rosttartalmat még tudunk találni, és azért szoktak ezeknek örülni a malackák. Nagyon esetleg ilyen egy falat répa, uborka esetleg, de zéró rost van benne, nincs igazán jó tápértéke, ne erőltessük, ha nem muszáj. Amik viszont kifejezetten a tiltó listán vannak, gyönyörű fogkoptató tömböket lehet kapni, malacoknak, nem is értem, én magamat sem tudom elképzelni, hogy ezeket rágom, bár nekem nem nő az összes fogam, de az ezekkel a nagyon-nagyon nagy probléma, hogy a malac emésztése úgy működik, hogy a szájon át bevitt kálcium 100%-a felszívódik a belegből, majd szegény vesély lesz a feladat, hogy a fölösleget kiválasszuk, képezvén ezzel rengeteg kálciumkristályt az egész húgyúti rendszerben, amiből kiváló kövek tudnak kialakulni. Tehát, hogyha szeretnénk állatorvoshoz menni, egész nyugodtan lehet fogkoptató tömböket venni, de én jobb szeretem ezeket szintén ott a polcon nézegetni, nem pedig a ketrecbe a megérkező gazdikkal. A másik, ami ilyen teljesen elképesztő katasztrófa tud lenni, az ezek a mézes rudak, ráragasztott szotyolával, zabbal, mindenféle egyéb izgalommal. A gazdik nagyon szeretik, mert hát ezt így szépen be lehet lógatni a ketrecbe, malacka boldogan megrohanja, lévén édes rajta a méz, és azért azt csak ő is szereti, mint mi is, de ha belegondolunk ismét a réten legelő malacba, hogy jut a malac a mézhez? Sehogy. Kell a malacnak? Nem kell. Baromi sok benne a cukor? Igen. Etetjük vele a rostbontó baktériumokat? Nem. Tehát ez szintén így mehet a kukába azonnali hatállyal. A másik, amit így nagyon szoktak szeretni, főleg így gyerekes gazdik, az a milyen cukin eszi, amit mi. Kekszet, tésztát, mi egyebet, ugyan csincsillával, de érkeztek hozzám is úgy, hogy hát ott bent a kis szárított tészta figyelt a csincsilla mellett a hordozóban, mert hát mennyire aranyos, ahogy ő azt ott rágcsálja, és milyen édes, hogy mindent megrág. Ne! Teljesen más emésztésünk van, mint nekik. Ebben már megint minden van, csak rost nincs. Megint szénhidrát, mi egyéb tökéletes melegágya puffadásnak, hasmenésnek, bármi egyéb emésztőszervi szövődménynek. Ne tegyük ennek ki a malacunkat csak azért, mert milyen cuki, ahogy eszi. A másik, amit szintén nagyon szeretnek a gazdik, és ilyen régről bevett szokás, ezek a mindenféle cukros gyümölcsök. Almák, banán adott esetben még rosszabb a kálcium-foszfor aránya miatt. Ne, és a másik, amit nagyon szeretnek a gazdik, hogy ebből is ilyen mondjuk egy negyedet, vagy egy bőcikkelyt betenni. Képzeljük el arányaiban, hogy az a bőcikkely, hát ugye mondjuk a malac feje. Ha én megennék egy fejemnyi cikkelyt, az milyen mennyiségű kajabevitel lenne nekem? Neki ugyanúgy egy komplett étkezést kiteszünk ezzel, tehát már megint bőségesen túlléptük amúgy is a nasi kategóriát, nagy mennyiségű cukrot, tehát szénhidrátot bevíve a bélbe, ami már megint nem a rostbontó baktériumainkat eteti. Ne tegyük. Az utolsó katasztrófa, amit szintén nagyon szoktak gazdik szeretni, ezeket a tejszínes jutalomfalatkák.
A tehenet még el tudom képzelni a tengeri malac mellett a mezőn legelve, csak azt nem, hogy a tengeri malac eljut a tejig és tejtermékekig onnan a tehénbokájától. Tehát, hogy ismét kérném, hogy a jó takarmányozás az minél inkább közelíti az eredeti élőhelyen fogyasztható dolgokat, és így a mindenféle tejszínes, tejes, bármilyen alapú dolgoknak semmi közük nincs a malac eredeti takarmányozásához. Úgyhogy nagyon-nagyon kérek mindenkit, hogy bármi erős is a csábítás, álljunk ellent malacunk egészsége érdekében. Mindenkinek sokkal jobb egy stabil bélflórájú, ebből a szempontból egészséges malac, sokkal jobb esélyekkel indulunk bármilyen betegség gyógyítása során, hogyha nincsenek mellé ilyesmi miatt emésztőszervi szövődményeink. Úgyhogy nagyjából azt hiszem, ezekkel a jó tanácsokkal szeretném megköszönni a figyelmet, és minél jobb étvágyat kívánni az otthoni csemetéknek.